Köszöntöm a Frankó TV nézőit. Még szól halkan a zene, habár miattunk halkították le. Óriási fiesta volt az előbb, hiszen az Ekel a második bravúrt is végrehajtotta. Kiejtette múltkor 11-es párbajban 9-8-ra az Ógyallát, most pedig a két osztályal feljebb játszó nagy övedet 1-1-es rendes játékidőt követően 5-4-re 11-es párbajjal, és hát a 11-est is belőtte Turza Roni. Na de ne a 11-esről beszéljünk, mert Ronikámat gratulálok az a gólhoz, én láttalak körülbelül 50-szer vagy 60-szor focizni, de nem emlékszem, hogy ekkora bomba gólt lőttél volna. Te emlékszel hasonló? Bizony, én emlékszek. Hoppá, akkor jó. Nem, igen. Nem, komolyan emlékszek, mert nekem hát úgy mondom, hogy nagyon bejönnek ezek a kapáslövések. Ami levegőbe jön, az ugye nem pattani kell. Ami földön jön, az még megpattanhat. De a levegőben jön a labda, azt ki lehet számítani. Na jó, azért megvédem magamat, meg emlékezetemet, mert az lehet, hogy lőtték a pásolóléseket, de itt az egész akcióra gondoltam, és az egész akció tőled indult, majd érdemes megnézni a Frankó TV-n többször is, mert ugye az volt, ugye Turza Roni, túl a negyedik X-en, nem látszik rajta, a 80. perc tájékkel azt mondtam, hogy a fülén eszi a levegőt, erre kapott egy labdát, és a felező vonaltól, na de meséld el, te, milyen gól volt ez, mert ilyen gól biztos nem volt. Hát, ilyet nem, mert amúgy, ha jobban belegondolok a gólnál, ha még 2 métert futnom, akkor összeesek. Na jó, de hogy milyen akció előzte meg a gól? Hát igen, adtam egy hosszú labdát a Misinek, úgy Misi gyönyörűen átvette, és azonnal fölnézett, és én a hosszúmmal ott álltam, ha bár indultam, vagyis hogy futásból, voltam, igen, és odaértem, és ahogy jött a labda, mondom, nem gondolkozhatok, mert olyan állapotban voltam, hogy ha átveszem a labdát, elpattanik 10 méterre tőlem. Úgyhogy... Hál' Istennek, mert ez teli rüsszel, vagy egy kicsit külső is volt benne, hát ez érdemes megnézni, gólról nem beszélni kell, meg kell nézni, és aztán be kell lőni. Tehát volt még egy sok perces hosszabbításod, ugye? Ezt még túl kellett élni, mert az ellenfél az első fél időben eldöntette volna a meccset, volt 3-4 helyzetük, amikor már a bravúrosan védő félkapcsi se tehetett semmit, de hát a kiagyott helyzetek ugye megbosszulják magukat. Volt ez a bomba gól, de utána 1 percig ünnepeltetek, és 20 másodperc múlva jött a sok, mert kiegyenlített az ellenfél, az még az ünneplésre rovására írható? Hát szerintem arra igen, hogy valaki, a párom megnyugodtak abba, hogy vezetünk, akkor most már maximum úgyis már csak döntetlen lehet, hát így is lett a vége. De én szerintem, én ma úgy indultam ide, ha azt mondom, hogy ha 11-esig eljutunk, akkor elégedettek leszünk. Tehát olyan ellenféllel játszottunk, aki egész végig nyomott minket, és időkérdése volt, hogy mikor rúgnak gólt. Hát szerencsére nekünk sikerült előbb gólt rúgni, és így nyomás alá tettük őket, de nem sokáig, mert úgy 20 másodpercig tartott az egész. Hát örültem neki, hogy kihúztuk ezt a döntetlent. Igen, hát ugye a gólhelyzet az csak gólhelyzet, a gól meg gól. De aztán jött a 11-es párba egy óriási dráma, az elmúlt fordulóban is, egy 9-8, akkor egy ifjonc lőtte, ugye, Susik Jakab. A csalók az aranyosról, hát mondjuk én tippeltem, a 3 lövőt eltaláltam, és elsőre azt mondtam, hogy a Turza fogja lőni. Oda is álltál, és tudtad, hogy lövöd? Bizony nekem, hát úgy mondom, hogy a múlt héten így allellen bejött az a fele, és üsztel, tehát mondtam, hogy nem fog változtatni, és ugyanoda fogom lőni, úgyhogy bejött, és köszönet még a Karcsinak és Misinek a gólpasszért és Karcsinak a gyönyörű védéseiért, ami első fél időben is volt, és meg a másik fél időben, amikor az a 8-as játékosuk, az a 300 ligás talent. Orli. Igen. Őneki óriási helyzetje volt, és a Karcsi az gyönyörűen kifogta azt a sarkot. Hát így van, mert mindjárt jön a Karcsi is, természetesen. Hát ez nagyon szép, hogy ez egy csapatmunka volt. Bizony. Ez az egész 90 perc az. Én nem láttam a különbségét egyébként, 16-osnál ilyen Orlik, és egyáltalán talán az a labdajáratás, ugye Kassana egy sok harcot megért, egykori klasszis, Kassán is játszott a lévai edző, tehát az össze van szépen rakva ez a lévai csapat. Az első félidőben jobbak voltak, a másodikban viszont nem, eltűnt a különbség, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy jogos. Egy-egy volt, hanem azért mondom, mert ezt tippeltem, mondta, hogy tisztam önre. Ha Ekelre jövök, akkor egy-egy lesz. Tardos Feddelen is egy-egy volt.
Szóval ez egy nagyszerű csapatmunka volt, és nem látszott a különbség. 11-esekből meg hát kettőt kiadott a lelkét. De ez így van. Hát most viszont jön egy derbi. A Komárom. Egyszer már volt itt a Komárom. Akkor még harmadik ligás volt. És hát az van, hogy utána meg jönne a Dac. Na de ennyire előre gondolkodni azért nem lehet. De lesz esély a Komárom ellen. Második ligás csapat, Radvány Miki, az edző, Uzola Pista, Komárom, én legenda. Hát ez fantasztikus, ezért megérte további. Bizony, az egy álom lenne, ha hát Komárom is már magában egy óriási derbi lesz. Hát ma is úgy mentünk fel a meccsre, hogy nekünk nincs mit veszítenünk, ugye két ligával följebb játszó csapat ellen játszunk, és kihozzuk. Csak menjünk fel a pályára, és örüljünk annak, hogy focizhatunk. És ne stresszüljünk, ne kapkodjunk, hanem tegyük azt, amit tudunk, és semmi bajunk nem történhet azért, mert most gól kapunk, vagy valami, hanem focizunk. Nem dől össze a világ, hogyha most egy harmadik ligás csapatot kikapunk. De ahogy teltek a percek, hát minél bizakodóbbak lettünk, és aztán még amikor ugye a gólt betaláltunk a 1-0-ra, akkor még már tényleg feljebb gondolkoztunk. De a Komáromot én úgy mondom, hogy hát az egy más meccs lesz. Inkább úgy mondanám, hogy ottan már nem a nyugodtság fog dominálni, hanem az, hogy mindenki meg fogja akarni mutatni, de hát a legjobb lenne, ha onnan is tovább jutnánk, és ugye mivel hogy én is szerdahelyi vagyok, akkor én nekem ez egy álom teljesülne, hogy van a szerdahelyi ellen. Hát egy álom szép gól már volt, mert hogy Turzaroni álma teljesül le, azt majd egy hét múlva, két hét múlva kiderül a Komárom ellen, gratulál a gólhoz és a tovább jutáshoz. Még 10 évig lőjön a gólokat. Tudom legyen, köszönjük szépen.